Jó. Patrik, várj meg! Mondani szeretnék valamit! Várj! Várj! Jaj, már megint fizetnem kell 10 000 forintot. Jó vagy, Ecsi? Nem vagyok. Budi, vigyázz! Ezt videóra kellett volna venni, hogy Budi támad. Ezt láttad? Még vetted? Még veszed? Veszed állást! Adjad, egy robot kutya! Fussál, Patrik! Patrik, fussál! Gyorsan, fussál! Szomszéd kutya támad! Patrik, fussál! Fusson mindenki! Fusson mindenki! Ez a kutya megörült! Meneküljön a meg, aki merre lát! Patrik, vagy te fogod kifizetni az orvosi bérletet? Nem bánom, hogy elkapod sem. Aj. Szomszéd csaj kutyája megőrült ember. Budi, Budi, Budi! Jó. Lovagolj rajta! Megőrült ez a kutya, emberek, segítsenek már Patrikon. Ki tudja kamerát megölni. A kamerás is megtámadja emberek. Ez a Budi játékos kedvében van. Budi, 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 Budi. Budi. Felmenekülök az első menedék helyre. Budi. Oké. Rendben van, emberek. Látszik, lenyugodott. Pufa gyakas. Vége? Na, Igen. nem.